mindig. Gyerekek. Jó Istenem! Olyan. Megkapaszkodok a lábujjaikat. Tarts! Csúszik a kezed! Neked! Gyerünk! Ez hogy? Nem tudom. Ó, te! És a másodpercig, úristen! Támaszkodj hátra, dőj hátra, én meg tartalak, csak csúszik a kezed, úgyhogy inkább csukló, tűzoltó fogás. De jó, így kell berogyasztanod. Dehogy is, így. Különben nem tudsz ráállni. És akkor nem tudod megtartani. Oké, gyerünk! Gyerünk! Sikerült! Rádugrok így! Gyerünk! Kitámasztom magam most, jó? Gyerünk! Másikon inkább. Másik van a lábom, jó? Ilyes van! Mutasd meg! Nem lehet ez! Nem! Ez hogy? Ez mi? Na még egyszer próbáljuk meg. Utolsó. Ha nem megy, akkor nem megyünk. Megyünk. Gyerünk.